meg tőletek nem fogok beszélni, mert kicsit még lámpalázas vagyok. Tudom, hogy ez már nem tudom, hanyadik videónk, de még akkor is lámpalázas vagyok. Látjátok? Ez a zöld. Ez a zöld volt? Mi volt? Valakit megett a zöld. Valaki motorozik. Mit csinálsz, tesó? Itt feljövök, és itt még tovább. Skacok, ilyen rövid videók lesznek, mert nem annyira szeretek vágni. Már bocsánatot kérek tőletek, de nem szeretek vágni. Várjátok. Jó. Jó, kijutottunk. Kijutottam, skacok. Jó, hát megvan egy. Jó, zöld. Tesó. Jó, itt vagyok. Nem, még nincs itt a kék. Gyerekek, már van a spawn. Ja, itt van. Mácskáik. Nincs itt a kék. Itt zöld. Várjátok, gyerekek, mert meg kell várni, még elmennek ezek a mocskok. Bocsánat, skacok, amúgy itt vagyok. Csak nagyon megijedtem. Mert ahogy itt volt a kék, meg a zöld egyben, nagyon megijedtem, skacok. Szóval, hol is tartottam? Ja, keressük a kéket, és az utolsót. De már megtaláltam. Minecraft. Aki szereti a Minecraftot, az írjon a kommentben egyest. Aki meg mondjuk nem szereti a Minecraftot, az meg írjon egy kettest. Ja. Meg még hoztam mozni. Fel szeretnék hozni egy témát, csak megijedtem, mert itt a kék, és azt szerettem volna felhozni, hogy ha ti ittatok már Prime-ot, a kéket, akkor szerintetek az a jobb, a kék, vagy a zöld? Mert szerintem a zöld az nem rossz, de azért nem is jó. Kék nekem eddig a kedvencem. Szóval, ja. Bocsánat, skacok, csak szomjas vagyok. Aha. Közben skacok, itt vagyok, bocsánat, hogy sokszor megállítom, csak kiárkálnak, mert nem otthon vagyok, és kis gyerek unokatesom sokszor belevág a videóba, szóval ja, ezért fogom majd többször inkább megállítani,
mert nem szeretném, hogy nem szeretek annyira vágni, megmondom az őszintét. Szóval, bazd meg, én a zöld. Csak bocsánatot kérek, hogyha... Itt a sárga, meg itt a zöld is. Meg a kék is jön. Hol a sárga? A sárga. Ez megint a kék. Ajja. Már. Csak hány percnél járunk már? 11 perc. Skacok, bocsánat, ha meg fogom állítani a videót, csak valamiért, ha 15 percnél hosszabbak a videók, akkor nem engedi a videó szerkesztő, hogy kirakjuk a videót. Szóval szerintem ezért lesznek ilyen rövid videók, mint most is van. Megjelöl ez a kék, és akkor még beszerzem azt az egyet. Sárga is itt van, ha beszarok. És kacok, amúgy ti ezt a Rainbow Friends-et játszottátok már? Ha hazaért szerintem tesóm, akkor szerintem majd játszani fogunk majd még vele. Csak kicsit sok a mob. És mi ez? Ezek a szörnyek. Ez a süti szörny. Ahogy szerintem aki látta. És azok amúgy, ha nagyobb videósok leszünk, tesómmal, akkor lehet majd fognak minket hívni, ha nagyobb videósok leszünk. Ilyen izékre. És csak ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én OS 123 voltam, 2021 tagja. Na csomiztok!